Éhes vagyok. Bemegyek egy étterembe. Jó napot kívánok! Egy asztalt szeretnék, kérem. Hányan vannak? Ketten vagyunk. Tessék, itt az étlap. Mit ajánl? A gulyásleves nagyon finom. Kérek egy gulyáslevest. És egy pohár vizet, kérem. Mit szeretne inni? Egy pohár bort kérek. Már is hozom. Jó étvágyat. Köszönöm szépen. Elnézést, hol van a mosdó? Fizetni szeretnék. Kártyával lehet fizetni? Igen, természetesen. A számla 12 000 forint. Tessék, viszontlátásra. Jó napot kívánok! Egy asztalt szeretnék, kérem. Ketten vagyunk. Tessék, itt az étlap. Mit ajánl? A gulyásleves nagyon finom. Kérek egy gulyáslevest. És egy pohár vizet, kérem. Egy pohár bort kérek. Jó étvágyat. Köszönöm szépen. Fizetni szeretnék. Kártyával lehet fizetni? A számla 12 000 forint. Viszontlátásra.